Ez a Dunes Hotel recepciója. A recepcióval szemben lévő rész. Anyuci munkában. Született fotóriporter. Ilyen épületekben vannak a szobák. Ebben az épületben laktunk. Itt előtte ilyen napvédő is van. A 2211-es szobában laktunk. A szomszédos szállodának a tengerpartja. Hotel Zaragoza. Beach Hotel. A Hotel Dunaszról egy panoráma a mellette lévő hegytetőről, amelyen világító torony van. Anyuci munkában. Mögöttünk a segítőnk. Nem lát semmit van. Most ez nem lesz, ezt még egyszer meg nem tudunk mutatni. Ez a Hotel Dunesnak a partja. Lassan mélyülő homokos tengerpart. Nagyon szép környezetben van fölülről is a Hotel Dunes. Mögötte hátulról a Hotel Imperial, 5 csillagos szálloda a mellette lévő golfpályával. Kicsit megközelítjük közelebbről. Íme a Hotel Imperial. Nagyon szép természeti környezet. Pont a kilátótorony tövébe vagyunk. Kicsit behozzuk a Hotel Dunest. Nagyon korán reggel van még, úgyhogy a háttér még nem igaziból domborodik ki. Ima a tengerpartja. Még egyszer. Hát ő mondta a nevét. Kérdezd meg, amelyik. Hát mindegy, nincs tudom. Oké. Bravo, Venezuela. Isla Margarita. Bravo, bravo. Ja, ja. Danke. Oh. Oké. A recepció belülről. Rengeteg helyiség van a szállodában.
Ez például a szálloda egyik szintje, több szintből is áll, mármint a kiszolgáló szobák és helyiségek száma. Hátul az étterem, majd közelebbről is lefotózom. Ez egy lejárati rész az egyik medencéhez. Az egyik kör alakú nagy medence. A másik nagy medence. Tovább megyünk, mert elalakul. Ő a színpad, esteinként itt voltak show műsorok. Ott van a világító torony, annak a tövéből csináltunk fölülről felvételeket a tájról. Ételem egyik külső része. Most közelítünk a nagy étteremhez. Kívülről is esznek, belülről is esznek. Jó étvágyuk van az embereknek. Jó nagy étterem. Most esett le a tantusz, hogy ők azok. Ez a strand egyik fő lejárata. Mármint a tengerparti strandé. Még elég korán reggel van, úgyhogy nem tolakodnak még az emberek kifelé. Még nagyon reggeliznek. Biztonsági őr vigyáz ránk, és remélhetőleg értékeinkre. A strand egyik lejárata. A tengerparti strandnak a snack bárja, italkimérője, all-inclusive-je. Még nem nagyon vannak itt, mert hát ugye reggeli közben vagyunk. Jön a fotóriporter. Csináljám az új gépével a szép fotókat. Nagyon szépeket fog csinálni, megígérte. Na nézzük ezt a részt. A tengerparti gombák és napozó ágyak sokasága várt bennünket. Most még eléggé üresek, hiszen, mint ahogy mondottam vala, reggeliznek az emberek. Íme a tengerpart. Lassan mélyülő homokos, és sajnos kicsit hullámos. De nagyon szép. Most még kora reggel van, egy kicsit ködösek a viszonyok. A háttérben anyuci keresi a jó helyet. És egyben a fotótémát.
Anyuci megtalálta az ideális helyet. Nem akartok kicsit közelebb menni, vagy sétálni valamerre? Esetleg a vízbe menni? Vízbe is bemehettek egy kicsit, csak akkor a fényképezőgépet ad ide. Jól tettétek. Onnan is készítettünk felvételeket. Titeket is tudtuk a biztonsági őt? Nem. Hát kérdez, mert még csapladott be. Gyanúsak voltatok. Nem tudom. Ja, igen. Isnek, hogy mi van, terrorista. Hol voltatok ott fent, ebbe a kilátóba? Gyövébe. Na hát, most is vannak ott. Magika, nagyon jól nézel ki, de hidd el, olyan fotogén vagy. Pista is az. Pista, igen, de én nem. Olyan jó alakúak vagytok, hogy? Viva Venezuela! Viva Venezuela! Van egy fán, két-három kolibri állandóan ott elszik a virágját. Az egész egy hüvegyű. Szünemény. Nézzek. Kacsincsál, kacsincsál nekem. Kedves feleséged, ki ne maradjon belőle. Én nem szeretem. Figyelj, én mindig azt mondja, én nem szeretem. Ne, szerint egy gyémán, mit akar? Jó van. Én szeretek, én tájat szeretek. Én nem igen, sokszor személytelenül üvegtem, mert én mindig azt elrosszom.
Anyuci fotózza a papagájokat András Sanyinak. A Dunes strandnak a Szabad strand melletti része. Ez a Dunes szálloda strandja, a szomszédos dombról lefotózva. A szomszédos öt csillagos szállodának, a Hotel Imperialnak a strandja. Oldalról, kicsit oldalról, szemből fotózni borzasztó nehéz, mert nehéz fölmenni a hegyre. Anyuci fotóz. Közvetlen tengerparti strandnak a snack étterme. Nem ez a legnagyobb étterem, ez a tengerpart mellett van. Újfent itt vagyunk a szálloda belterületén. Az egyik kör alakú melegvizes medencébe, illetve édesvizes medencébe. Mögötte a nagy édesvizes medence. Ő az internet helyiség, innen emélyeztünk haza. Ez is egy belső része a szállodának. Itt lehetett csocsolni, és pingpongozni, és nagyon sok szórakoztató játékot űzni. Még mindig a belső részén vagyunk a szállodának. Belső édesvízi medencéknek a polbárja, egy a sok közül. A belső nagyobb édesvízi medence. Az édesvízi medencének az elalakú része. Íme itt van a színpad,
Hát most nincsenek ott a székek, de esténként székeket tesznek elébe, és ott vannak a show műsorok. Készülünk a Porlemári kirándulásra. Ima az úti társaink. Veszprémiek nagyon rendesnek néznek ki, remélem, hogy azok is. Jó pofák, közvetlenek, barátságosak. Együtt vannak, velünk nem nagyon sokat törődnek, de hát ez természetes dolog. Daniela lesz a vezetőnk. Hello, Daniela, hello. Nem baj, az majd kikerül. Kirándulásunk első állomásaként megfűztem Daniellát, álljon meg egy gyönyörű szép fotósorozat készítésére. Gyönyörű ez az imperiál szálló, innen lehet látni ott a távolban, ott van a Hotel Dunas, ott, mindjárt nagyítom, tessék, ott van, ott. Gyönyörű a tengerpart, gyönyörű hely, gyönyörű vidék. Ott a világító torony. Porlamár, városrész. Ez a vár. Hát mennyi? Hát igen, de nem érte meg. Kitelepítem, mert a úgy magyarnak volt. Kirándulásunk során látott tengerparti részlet. Ez is gyönyörű. A busz, amelyikkel jöttünk kirándulni. A Nyuci újfent munkában.
mivel nagyon nagy területen fekszik a szálloda, ezért ilyen kis minibusz szállítja a kedves vendégeket lakosztályukhoz a szálloda területén. Most pedig felültem a buszra, és teszek vele egy kört. Hatalmas parkírozó a szálloda területén belül van ez is. Ismét megérkeztünk a szálloda bejáratához. Még mindig a szálloda belterülete. Íme a parkírozó helyiség, illetve nagy terület, parkírozó nagy terület, hogy kinek parkírozza, akit milyen gépkocsikot ki tudja. Ez a diszkó helyiség. Ez a bejárata.
Csak a biztonsági őr van itt, kora délután van. Ő a gyermekjátszótér. Elég füves, nem tudom, mikor játszanak itt a gyerekek, de egy biztos, elég korszerűnek és szépnek néz ki. Hogy aztán hol vannak a gyerekek? Itt vannak a teniszpályák. Elég sok van egymás mellett. Van kézilabda pálya is. Csodálatos természeti környezetben van minden. Újfent itt a gyermekparadicsom játszótér, mögötte az a csúcsos valami, az a diszkóhelyiség. A gyermekmedence, a mini csúszdával. Egészen hátul a megőrzővel. És a játszó része. Készülődés az esti show műsorra. Íme a nagy színpad, és rendezik a nézőteret. Ez nem amfiteátrum jellegű nézőtér. Ezt láttuk a szobánk ablakából, illetve a szobánk erkélyéről. Megkezdődött a Jeep Safari túránk. Ilyen Jeep-pel voltunk a kiránduláson. Íme Leo, hola. Ő a vezetőnk. Hola, hello. Un saludo para mi gente, República Checa. Bienvenidos a Margarita. Margarita, okay, sí. Okay. Anyuci munkában újfent. Anyuci, szembesüt a nap, nem lesz jó a felvétel. Íme a többi szafari. Sorbálunk, hát adnak valamit. Hello! Dear! Dear! Vivo, vivo, Madame Beer. Vivo, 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 vivo. Cerveza in Spanish. Vivo, cerveza. Cerveza. Találkoztunk felvidéki kedves ismerőseinkkel. Szevasztok, ők is itt vannak, hál' Istennek. A nagy túrán is velük voltunk, a városnézőn. Rendes embereknek néznek ki. Hol is rendesnek néznek Nézd már meg, anyuci, milyen szuvenír van arra. Megyünk témát keresni anyucival. A háttérben porla már van. És a túloldalon mintegy 45-50 kilométerre, bár nem elég tiszta most a levegő, de ott van az anyaország, Venezuela. Egy kicsit felnagyítjuk. Yeah.
Az is ott porla már. Ez az anyuci, a bukásodat le kellett volna fotózni. Mutasd. Most megyünk a katamarándra. Reméljük, nem leszünk rosszul. Reméljük, és anyuci nem esik el. Movimento, movimento! Hola, hola, buenos días. Mi nombre es Antonio. Mangrove. Antonio, mi nombre. Antonio. Sí, el nombre es Mangrove. Mangrove. Mucha agua de sal, ¿eh? Mi mundo. Antonio y se dice Mangrove. Ahí sí, ahora. Adat, madam, nak, madam, Sok van.
Kép másért nem kérek. Itt vagyunk Bangkok helyett, Phuket mellett, Venezuelában. Margarita szigeten, a Longnan. Ha másodpercek szövegét összeadnám, akkor te vezetnél. Azért nem tudnálak behagyni. Azért te vered a versét. Ne szerintkedj. Íme a hadtápkocsi. Ezért állandóan utánunk, osztogatta az italt. Ki mit kér? Saját pénzen. Tessék mondani a kamerába, hogy hogy ízlik. Nem hallom. Anyuti. Íme egy jeepszafari kirándulásunknak a fürdőhelye. Itt fürödtünk. Ez a déli rész a szigetnek. Anyuci keresi a jó helyet. Átöltöznek a magyarok. Milyen ügyesek előtt? Erre fotóz már a szőrtiseget. Mit fotózzon? Mellén, meg minden van.
Anyuci keresi a fotótémát. Nagy kaktuszok vannak a szigeten. Szinte kaktuszfák vannak. Anyuci újfent fotóz. Nagyon benne van. A baj, hogy szembe van a
Sajnos véget ért a Porlamári Dunes Hotelbeli üdülésünk. Itt vagyunk agyongyötörten. Várjuk Magdikáékkal az autóbusz. Nagyon szomorúak, látszik rajtuk, hogy sajnálják, hogy nem maradhatunk itt továbbiak folyamán is. Na de majd Mauritiuson találkozunk. Vagy hamarabb, valahol. Meg csocsót fognak venni, és otthon gyakorolnak, hogy legközelebb így jobban el. Mit mondasz, anyuc, hogy csocsót vesznek? Igen, hogy gyakoroljanak. Megígérték? Nem, csak így mondtam. Ja. Inkább pingpong ötöt kéne venni. Hát igen, van akinek ebben, van akinek abban kell fejlődnie. Olyan szépen mosolyog ez a Magdikai. Úgy szereti, ha fotózzák. Nézd! Íme itt van Manyika és Rezső. Velük töltöttünk 11 napot Isla Margarita szigetén. Nagy vendéglőjük van, majd megyünk. Ételhordóval. Szeretjük a pacalpörköltet. Így van, az uzapörköltet is szeretjük. Pékné módra. Hát sajnos már ez a felvétel az utazásunk utolsó pillanatában a Porlamári repülőtéren készül, de hál' Istennek sikerült megörökíteni őket. Jó lesz. Jó lesz, ugye? Na mosolyogjál, egész jól nézek. Látszanak a ráncai. Nem baj az, majd elmúlik. Ne vagyunk éppen arra. Mondom, megörökítem már őket. Ő az a cseh chartergép, amelyel utaztunk Venezuelából Prágáig, madridi technikai leszállóval.